Azt mondod, hogy joga nem foglalkozik a szexualitással. Nagyon kedves közös barátunk. És tőle egy nagyon érdekes ismeretet kaptam a tantra, a tantrikus szexszel kapcsolatosan. Neked van-e olyan tarsolyodban lévő információ, amit szívesen megosztanál azokkal, akik ezt nézik? Igen, hát ez igen fejbeütő lesz. A tantra joga nem foglalkozik a szexszel. Ez egy óriási tévedés. A tantra azzal foglalkozik, amit úgy nevezünk, hogy teremtés. És a tantra jogában a tanítás nem szextanítás, ez csak a félreértelmezett és a tudatlan nyugatiak hiszik, bár látszatra valóban szexpozíciók vannak, különböző pozitúrák, hiszen Indiában van egy olyan templom, mai napig is a turisták főlátogatottsága, most hirtelen elfelejtettem a helyiség nevét, ahol van, amelyen kívül olyan domborművek vannak, különböző pozíciókat mutattak be, csak hogy ott ez egész más jelent. Itt a teremtés mítoszát, a teremtésnek az élet energiájának a sublimálását akarják bemutatni, mi viszont itt ezt degradáltuk, lealacsonyítottuk és így mondom, bemocskoltuk a két ember kapcsolatát. Lásd a pornót. Tehát más a látvány, és más, ami mi nyugatiak, hogy gondolunk, és egészen más a tantra joga. És a tantra joga az nem a szexről szól, hanem az isteni teremtésről, az isteni teremtő elvről, és arról a két formáról, amelyet úgy nevezünk, hogy nő és férfi. De ebben az esetben nem a szex a lényeg, nem maga az aktus a lényeg, bár ugyanúgy megtörténik, hanem más a tudatállapot. Itt a nyugati ember kultúrájában a szex, fizikális, testi, és ez a dominancia, és nincs benne semmi lelkiség, és nincsen benne semmi tudatosság, ösztönszint. És ezért van ennyi párkapcsolat a probléma is. Mert ma a sorrendisége az, hogy szex, szerelem, szeretlek.